A reiki, mint alternatív módszer, akkor szokott előkerülni a gyógyászatban, amikor valakinek már tényleg nagyon kínzó, elviselhetetlen fizikai fájdalmai vannak, de egyre többször lehet hallani arról, hogy tulajdonképpen megelőzési céllal is bevethető a reiki. Meghívtunk tehát egy reiki mestert Tóth Tamás személyében. Szia, jó reggel! Egyáltalán ezt a reikit csak tényleg egy-két mondatban tegyük rendbe, hogy mi is pontosan, ugye valamilyen módon tulajdonképpen az univerzum energiáinak összegyűjtése és közvetítése a páciens felé? Pontosan erről van szó. Igazából egy mindenki számára nagyon könnyen megtanulható és elsajátítható gyógyítási rendszer, kortól nemtől függetlenül. Ezt értsd úgy, hogy a 8 éves gyerektől a 90 éves néniig, a traktorostól milliárdosig bárki képes ezt megtanulni. Tehát itt nem arról van szó, hogy erre mondjuk születni kell, mint mondjuk médiumnak, hanem nem. Az ember itt csak egy csatornát képez. Mindenki születik ezzel a képességgel, csak menet közben ezt elfelejtjük. És ez újra elő van hozzá a tudás. Maga a reiki beavatás útján megemelkedik a személyes rezgésszintetek, kitisztulnak a gyógyítási csatornák, és képessé válsz arra, hogy ezt közvetítsd. Tehát azért kell valaki, egy vezető vagy egy mester, aki újra előhozza azt belőlünk, ami egyébként ott szúnyad. Ez így van, tehát ez könyvben nem megtanulható, rengeteg könyv, írás, videó, minden van róla, de sajnos az önmagában kevés. Ezt át kell tudni adni. Én ezt egy pár alkalommal már így megtettem az utóbbi évek során. Mi mindenre jó? Egy univerzális az energia, szinte mindennem megtalálnak, de sajnos legtöbbször akkor, amikor mondod, amikor minden kötél szakad. Mi vagyunk az utolsó, tehát amikor az orvos már nem tud segíteni, vagy egyáltalán ki van írva mondjuk műtétre, és azt az időt nem szeretné úgy eltölteni, hogy csak úgy vár, hogy hát valami történik, akkor jönnek, és hála Istennek sok esetben van, hogy ez elmarad. Nagyon sok betegségnél ugye, sőt szinte mindegyiknél előkerül az, hogy valamiféle lelki eredete is lehet. A reiki valóban akár a testi elváltozásokra is koncentrál, tehát amikor mondjuk egy daganatról van szó, vagy inkább a lelket gyógyítja, és ezen keresztül lehet hatással arra, hogy mondjuk az enyhébb lefolyású betegségeknél valamiféle többlet-segítséget jelent. Gyakorlatilag mindent, tehát hogy gyógyítja a tudatodat, az energiarendszert, a fizikai testedet. Ez egy összetett dolog, erre most kevés az idő, hogy pontosan elmagyarázzam, hogy hogyan működik, de az egész emberi lényre hat. Nem egy tünetre koncentrál, mint az orvostudomány, itt most ne értsük félre, nem akarom én azt mondani, hogy az orvostudomány önmagában rossz, csak egy nagyon jó átfedés lehetne ezzel a két módszerrel egymással így segíteni. Sőt, van is erre tapasztalatot. Igen, rengeteg. Utána mentek a neten, sokan külföldön, kórházakban alkalmazzák, orvosok alkalmazzák, nekem számos orvos tanítványom és páciensem van. Nagyon szeretem, mikor felhívnak és arról mesélnek, hogy a saját rendelőjükben milyen eredményeket értek el ezzel a módszerrel. De hogy most akkor oda megy valaki a krónikus fejfájással, nem tud megszabadulni tőle, és akkor mi történik? Ez egy nagyon egyszerű dolog, tehát amikor egy csatornává válsz így a reiki által, mondjuk beavatás által, rajtad keresztül az energia ez kijut a kezeidből, bemegy a páciens aurájába. Most ez itt most nem tudom mennyire magyarázom, mert inkább nem, hogy néz ki az ember energiateste, utána lehet nézni, megkeresi ezeket a blokkokat, ezeket a hibákat kijavítja, és ezáltal a fizikai test elkezd megújulni. Tehát mi nem gyógyítunk igazából, hanem lehetővé tesszük azt a testnek, hogy meggyógyítsa saját magát. És akkor ilyes formán, amikor arról beszélünk, hogy amit mondtál az előbb, nagyon érdekes a fogalmaz, hogy a reiki nem egy konkrét tünetre koncentrál, hanem úgy általában az emberi test vagy szervezet egyensúlyát hivatott helyreállítani, akkor ilyes formán nem is kell konkrétan egy valamire koncentrálni, hanem csak egyféle reiki létezik, hogy azt mondja, én most megreikizlek téged, és akkor innentől kezdve mindegy, hogy egyébként neked mi bajod van, hogy a fejed fáj, vagy valamilyen sérülés szenvedtél. Semmilyen orvosi képzettséget, egészségügyi ismeretet, egyszerűen adjuk az energiát, ő pedig teszi a dolgát. Tehát ha definiálnánk egy isteni, intelligens, univerzális energia, ami isteni, hogy nem a miénk, hanem minden az univerzumból nyerjük, univerzális, hogy mindenre jó. És hogy lesz ebből megelőzés? Mert ezt még egyszer mondom, értem, hogy nem egy konkrét tünetre koncentrálunk, de ha nincs valakinek semmi baja, akkor is csak egyszerűen töltjük energiával? Hát általában az nem szokott hozzám jönni, viszont ha valaki elmegy mondjuk egy reiki tanfolyamra, elvégzi, ő maga képes erre, és saját magát rendszeresen feltölti, eljut abba az állapotba, hogy soha nem lesz beteg. Én 20 éve foglalkozom ezzel, több 10 000 órát gyakoroltam már, és láttam emberek, hogy milyen hatása van. Én azóta nem vagyok beteg, és így is szándékozom leélni az életemet a továbbiakban is. Köszönjük szépen, Tamás! Köszönjük szépen, találkozunk akkor holnap. Holnap reggel. Mára bezárjuk a műsort, de találkozunk akkor 8 óra 8-kor viszontlátásra. Viszlát!